Egy újabb fárasztó nap. Megint semmit. Mi a fasz? Ki van a házamban? Jó, tiszta. Valaki keresek valamit. Mi volt ez? Seri! Mit keres maga itt? Várjátok, hogy öljenek meg. Valóban? Beradva. Te nem tudod, ki bérelt fel engem. A bees. Ahogy téged is. Igen. Vagy mit keresél itt, kisöcsém? Itt lakom. Te mit keresel? Keresél, hogy erekjét. Erekjét. Hogy elpusztítja a belest. Csak nem a csontbicskát. Dehogy nem. Én is azt kutatom már évek óta. De még nem találtam meg. És fogalmam nincs, hogy hol lehet. A beles. Beles, azért vállaltam a Beles felfogadását, hogy megtaláljalak téged. És közösen nyírjuk ki. Tudod, mi történt a szüleinkkel? Igen. Hihetetlen. Beles még azt hiszi, hogy ennyi idő után haragszunk egymást. Dehogy. Ölte meg a szüleinket. Szerintem hallottad a hírt. Hallottam. És most megöljük. Velem tartasz? Veled. Adjunk neki. A picsába, ezzel megtalálták egymást. Meg kell ökölnöm. Ágyesével. Beles, te vagy az? Szevasz! Megölted a sajfát? Igen. Gyere, megmutatom. Mutasd a hulláját. Itt van. Vége! Vége van, Beles. Bátyó! Bátyó, segíts! Gyorsan! Hol vagy? A fürdőben! Segíts, ott vagyok! Itt vagy benn? Bátyó! Úristen! Segíts! Beles! Megkötözött! Sikerült kibuszabadulnom! Gyere! Ah. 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 Mi van a Belessel? Elhitettem vele, hogy meghaltam. És? Megsebeztem. De ahogy ismerem, elmenekült, mint a régi csaták előtt, tudod. Nem baj, bátyó. Legalább nem felejt el minket. Holnap levadásszuk. Gyere. Azt hiszem, kificamodott a bokám. Hozok valamit.
Tos! Hol? Kólát kérek! Mennyit? Egy pohárral! Faszom, ki kell adnom magamból. Itt volt a beles! Ja. Hol? Ja, sejfő meg a Zeo 2000. Killer! Banda vezérjön. A fehér. Kocsmár! Azt mondd nekem, merre van? Azt mondták, hogy elment a tiltott völgybe. Tiltott völgybe. Ott még senki se járt. Ja, de, ahogy itt. Elvileg van ott egy olyan kincs rejtve, ami ők halhatatlanságát teszi. Azt mondta. A csontbicska. Tudtam! Ő is azt keresi. Köszönöm, kocsmáros, az információ. Ja, és még valami. Majd meg szükséged lesz. Egy golyó a tökeibe, meg egy golyó a fejébe, és meghalt tőle. Köszönöm, kocsmáros! Szívesen. Fizetséget írd a számlámhoz. Eltattam. Hát akkor az 80 millió forint lesz. Kaptam egy kis infót a kocsmáros. Elvileg a völgyben. Tiltott völgy. Ő is a csontbicskát keresi. A kocsmáros mondta, hogy ez a fegyver képes megölni őt. De én úgy tudom, hogy csak a csontbicska képes megölni. Most akkor vagy a legenda hazudik, vagy a kocsmár. Együtt vagy a kocsmár. Kocsmáros! Tessék! Átvertél engem! Ez a pisztoly nem tudja megölni a belest! De meg tudja. Hogyan? Elvileg csak a csontbicska képes arra. Jó szó, tudod a történetét? Igen. Igen. Tegyed össze. Csak a majd eljössz. Nem átvertelek. Fordítva. Úgy. Ez lehetetlen! Nem! Pedig igaz. De csak a kiválasztott tudja ezzel megölni. Ami eddig úgy tűnik, hogy te vagy. Látni akarom a szemedet, kocsmár. Honnan tudsz te ennyit a legendáról? Onnan, hogy én írtam. És ugye én készítettem ezt a 2 fegyvert. Te! Te vagy a beles! When you scream aloud, hands down, that's when I plan to rise off. When you scream aloud, we're doomed. Hello? Hola! Hola! Ezt úgy elakadtam. Újra.